Sziasztok, Vészi Gábor vagyok a Prezitől, eredetileg mérnök vagyok, most pedig a mérnökökkel dolgozó menedzserek csapatát erősítem. Ez azt jelenti, hogy azon dolgozom, hogy a csapataink a lehető legerősebbek legyenek, és a mérnökeink folyamatosan fejlődjenek. Amiről beszélni szeretnék, hogy miért fontos arra optimalizálnunk a szervezetünket, hogy a tanulást maximalizáljuk naponta. Minél kisebb lépésekbe haladjunk, a felhasználóknak mutassuk meg azt, amit csináltunk, és próbáljunk tőlük tanulni, hogy tetszik-e nekik az eredmény, amit elértünk. Ezt nagyon nehéz követni ezeket az elveket. Nem is olyan régen, még 2 hónapja volt egy projektünk, ami egy több hónapos projekt volt, technikai projekt volt, ezért azt mondtuk, hogy ezt nem tudjuk hamarabb megmutatni felhasználóknak, és egyben csináltuk az egészet. És a végén mindenki azt érezte, hogy működik, de nem úgy működik, ahogy szeretnénk, nem tökéletes. Ezért eldöntöttük, hogy csináljuk máshogy. Nagyon sokat tanultunk közben, csináljuk máshogy. És rögtön az volt az ötlet, hogy álljunk neki megint egy 3 hónapos projektnek, most már tudjuk, mit kell csinálni. Ezzel szemben, amit végül csináltunk, hogy egy hetes próbát csináltunk, és az 1 hét végén rájöttünk, hogy az ötletünk se volt, úgyhogy még egy másik ötletet kell kitalálni, és így a cégnek spóroltunk több mint 2 hónapot. Amikor valamit el akarunk érni, ugye van a mai állapot, és van, ahova el szeretnénk jutni. És általában úgy érezzük, hogy nagyon okosok vagyunk, tudjuk nyilván, hogy lehet ide eljutni. A probléma az, hogy utólag általában rájövünk, hogy ez nem igaz, ezért érdemes menet közben megnézni, hogy mi mindig jó irányba haladunk-e. Katonaságnál például megfigyelték, hogy mit csinálnak a katonai alakulatok, megfigyelik, hogy mi a jelenlegi szituáció, aztán eldöntik, hogy mit akarnak csinálni, megcsinálják azt az adott dolgot, és kiértékelik, hogy ez hogyan sikerült. Aztán kezdik előről. És azt figyelték meg, hogy azok az alakulatok, akiknél ez a körforgás gyorsabb, mint a másiknál, azok nagyobb valószínűséggel fogják megnyerni az adott csatát. És ugye ez igaz ugyanúgy egy startupra is. Ha te gyorsabban találod meg a piacot, mint a konkurenciád, vagy gyorsabban tudsz adaptálódni a felhasználó igényekhez, akkor valószínűleg sikeresebb leszel. Ezért érdemes mindig megkérdezned tőled minden adott nap, hogy ami ma van, az miért nem mutatom meg felhasználóknak, miért nem próbálok tanulni valamit azon az adott napon. Nem kell akár rögtön az összes felhasználónak megmutatni, vagy a felhasználóim 1%-ának kirakom, mint egy kísérlet, vagy megkérdezem a 10 legjobb barátomat, hogy mi a véleményük arról az adott funkcionalitásról, és így folyamatosan tanulva egyre jobban megértjük, hogy milyen irányba kell mennünk. Akit részletesebben érdekel a téma, egy könyvet tudok ajánlani, a könyv címe The Phoenix Project, és gyakorlatilag egy tanmesét írt le, hogy egy képzeletbeli cég életét megfordítják, és sikeressé teszik az egész céget, gyors iterációkkal folyamatosan tanulva a felhasználóktól.